Játékmesék! Sziasztok gyerekek! Lássuk most, hogyan töltötték a húsvétot a munkagépeink. Ehhez legelőször egy terepjáróra van szükségünk, ugyanis nincs húsvét, húsvéti nyuszi nélkül. Nézzétek, ez mancsos, különleges jármű. Megtöltjük őt is, mert hát az állatokat biztonságban kell elszállítani. Az nem biztonságos, ha lerobbanunk az út szélén. Lássuk, itt is van a nyuszi ház, a járművek házánál. Paj, ogri-bogriztak be szépen. Nézzétek, ezek húsvéti nyuszik voltak. Eldugták a tojásokat. Ezeket most szépen megkeressük a munkagépekkel. Először is egy markoló jelentkezett. Ő szeretné az első tojásokat megtalálni. Hát, ekkora markolókanállal nem is nehéz. Megtöltjük, hogy szépen tudjon dolgozni. Mehetünk is tojást keresni. Már nagyon izgatott, szinte remeg. Na, hát ez nem túl nehéz. Nézzétek, a lyukakban vannak a tojások. Már meg is látta a kis gép. Szedd csak szépen ki. Úgy, a nyuszikák csak figyelnek. Bizony. Ők tudják azt, hogy lebuktak, nem tudták eldugni a tojásokat. Egy ilyen sasszemgép mellett esélyük sincs. Nézzétek, milyen finoman emeli ki. Nagyon ügyesen dolgozik. Pápányuszikák, én ügyes voltam. Minden tojás kosárban. Nézzétek. Le kell tisztítsuk ezt a rozsdát. Szerencsére megvan a megfelelő eszközünk. Ó, de szép! Újként néz ki. Jó. Jöjjön a következő gép. Ki jelentkezik? A farakodó gép. Te is szeretnél? Na gyere! Összerakunk, és már mehetsz is tojást keresni. A csipeszeddel csak óvatosan. Természetesen ő is szomjas. Most már tele van, így aztán mehet dolgozni. Keressük meg szépen, hogy hol van az a szép tojás. Hát, ez nem túl nehéz. Nézzétek, egy tojás. De finoman emeli ki. És még egy tojás. Ezek a húsvéti tojások. Ügyes voltál. Nézzétek, a kis sumákok ott ragadtak. Na nem baj, meg vagytok. Szerencsére az emelőkosaras autótól nincs menekvés. Nyuszikák, nem voltatok elég alaposak. De koszos lett. Nem baj, lemossuk. Még van munka hátra. Egy kis mosás. És egy kis öblítés. Szóval, ki az utolsó? Hát nem más, mint a daru. Bizony, a daru nagyon nagy. Ő messzire el tud nyúlni. Ő mindenhonnan be fogja gyűjteni a tojásokat. Nincs előle menekvés. Természetesen van előle menekvés, hogyha kifogy az üzemanyagból, de szerencsére a kút itt van az összeszerelő műhely mellett.
Na indulás! Keressük azokat a tojásokat. Na még az a szerencse, hogy ilyen hosszúra tud nyúlni ez a daru, mert jól elbújtak a medence túloldalán. Nyuszikák! Nem voltatok elég alaposak. A mi darunk mindent megtalál. Meg is vagy. Kész van. Húsvéti nyuszik. Lebuktatok. Mindenki, aki jelentkezett, sikerrel járt. Remélem nektek is hasonlóan szép húsvétotok volt, rengeteg tojással. A gépek így ünnepeltek, ennyi volt hát ez a mese. Ha szeretnétek hasonlókat látni, nézzétek meg a játékmesék további epizódjait is, és ne felejtsetek el feliratkozni. Pápá, és viszlát! Játékmesék!